Good morning. We are very, very excited to be here. Szép jó reggelt. Nagyon-nagyon lelkesek vagyunk, hogy itt lehetünk. I think if I stayed in Hungary another week, I would gain 20 pounds. Ha még egy hetet kéne maradnom Magyarországon, biztos, hogy egy 10 kilót felszednék. I want to get started right away. Rögtön vágjunk is a közepébe. I want to show you, give you an idea of what is going to happen today. Meg szeretném mutatni neked először is, hogy mi fog történni ma. We started 11 years ago with a health company. 11 évvel ezelőtt kezdtünk el egy wellness céggel foglalkozni. Don't ask us what this company is because we are here to help you. We won't tell you. Ne kérdezd, hogy ez melyik cég volt, azért vagyunk itt, hogy segítsünk neked, úgyse fogjuk megmondani. We started with 4 people. 4 fővel kezdtük el. Today we now have 245,000 in our organization. Ma ebből a 4 főből egy 245 000 fős szervezet nőtt ki. This organization grows at a rate of 3,800 every month. 3800 új belépővel növekszik ez a szervezet minden hónapban. Whether we get out of bed or not. Akkor is, ha mi fölkelünk, akkor is, ha nem. We don't spend more than 1 hour a month with this organization. Ezzel a szervezettel ma már átlagosan havi 1 órát foglalkozunk. 98% of all these people come from the original 4. 98%-a ennek az összes embernek, ennek a 245 000 embernek ebből az eredeti 4-ből származik. So when you look at that, does that answer the question, do you have to sponsor a lot of people to build a large organization? És hogyha ezt megnézzük, akkor rögtön felmerül az a kérdés, hogy vajon sok embert kell szponzorálni ahhoz, hogy egy nagy szervezetet építs. Did you notice I used the word sponsor and not recruit? Észrevetted azt, hogy azt a szót használtam, hogy szponzorálni, nem pedig azt, hogy toborozni? You cannot build a large organization like this recruiting people. Nem tudsz egy nagy szervezetet építeni azzal, hogyha sok embert toborzol. Nem tudsz egy ekkora szervezetet építeni. This is a sponsor and teach business. Ez egy szponzorálási és egy tanítási üzlet. You will understand the difference between recruiting and sponsoring by the time I'm finished today. Meg fogod érteni a különbséget a toborzás és a szponzorálás között, mielőtt ma befejezem majd az előadásokat. I'm going to ask a question. You don't have to raise your hands. Egy kérdést fel fog tenni, nem kell, hogy feltedd a kezed. When you sponsor a new person into your business, how much teaching and training time does it take you before they can sponsor someone? Akkor szponzorálsz valaki újat az üzletedben, mennyi tanítási és tréning idő telik el, mielőtt ő is tud valakit szponzorálni? Can you train them enough in 1 or 2 hours so they can go sponsor someone? Tudsz-e neki tanítani valamit 1 óra alatt, megtanítani neki valamit 1 óra alatt, hogy ő is el tudja menni és szponzoráljon valakit? Does it take you 2 or 3 days? Vagy lehet, hogy szükség van 2-3 napra is. Does it take you several weeks? Vagy lehet, hogy szükség van több hétre akár. Do you have people that you have sponsored 3, 4, 5 months ago and they still have not sponsored someone? Van olyan üzlettársad, akit legalább 3-4 hónapja szponzoráltál, és még mindig nem szponzorált senkit? Do you want to know why they haven't sponsored anyone? Tudod, hogy miért nem szponzorált senkit? The answer is so simple when you hear it. A válasz nagyon egyszerű, hogyha hallod. The reason they haven't sponsored anyone is because no one has taught them something they can do. Azért nem szponzoráltak senkit, mert senki nem tanított meg nekik valami olyasmit, amit ők is meg tudnának csinálni. See, it's okay if you can do it, but until you can teach them something they can do, they're not going to sponsor anyone. Az oké, hogy te mit tudsz megcsinálni, de amíg nem tanítasz nekik valami olyat, amit ők is meg tudnak csinálni, addig nem fognak senkit szponzorálni. So the most important thing I will be doing for you today is teaching you what we call the system. És a legfontosabb dolog, amit ma meg fogok tenni neked, hogy megtanítom azt, amit mi úgy hívunk, hogy módszer. With the system, you will be able to teach a new person enough in less than 10 minutes so they can start sponsoring. Ezzel a rendszerrel eleget tudsz tanítani valakinek 10 perc alatt. Ahhoz, hogy ő is tudjon szponzorálni valakit. And they really don't have to know anything to get started.
És nem kell, hogy tudjanak semmit ahhoz, hogy elinduljanak. There are 3 steps in the system. 3 lépés van ebben a módszerben. And when you see how simple this is, you'll say, gee, you really don't have to know anything to get started. És hogyha ezt tényleg megérted, akkor azt mondod, hogy hú, hát itt tényleg nem kell sok mindent tudni ahhoz, hogy elinduljak. Once you know the system, you will be able to sponsor people anywhere in the world where you know people. Amikor megismered ezt a rendszert, akkor bárhol a világon tudsz szponzorálni embereket, bárhol, ahol csak valakit ismersz.